Ez egy megható történet arról, hogyan találkozik egy elhagyott kiskutya egy vidám sündisznóval az erdő szélén. Együtt elindulnak felfedezni az erdő titkait, és bár kalandokba keverednek, végül egy kedves szarvas menti meg őket egy veszélyes helyzetből. Az erdőben gyönyörködnek a természet szépségében, majd egy rejtélyes erdei háznál találkoznak egy ravaszrókával, akit csak egy kedves öreg néni képes kicselezni. Az öreg néni szeretettel befogadja őket, és együtt ülnek az erdei tűz mellett, boldogan élve az új barátságukkal az erdő csodálatos világában. Ez a történet arra emlékeztet minket, hogy az igazi barátság és a szeretet minden nehézséget leküzdhet, és megtalálhatjuk a boldogságot a legváratlanabb helyeken is. Egy nap egy kedves kiskutyát az erdő szélén hagytak, akinek nincs hova mennie. De még nem sejti, hogy az élete itt fog igazán megváltozni. A kiskutya egy vidám sündisznóval találkozik az erdőben. A sündisznó melegséggel és barátsággal fogadja őt. Együtt elindulnak az erdő csodálatos világába. Végigjárják az ösvényeket, és megcsodálják az erdő szépségeit. Egy kaland közben a kiskutya beleesik egy nagy gödörbe. Collie barátja Tüskeböki meggyőződött róla, hogy barátja a gödörben jól van, nagy baja nem esett. Megígérte Collie kutyának, hogy nem hagyja cserben, és elszaladt hoz segítséget, ahogy tud, siet is vissza barátjához, Colliehoz. A gödörben Collie nagyon egyedül érezte magát, míg észre nem vett a sötétben valami mozgást a talpa alatt. Kis idő múlva, amikor már hozzászokott a fényhez, a szeme felcsillant, és észrevette a kis kukacot, ahogy nézi és csodálkozik, miféle lény pottyant be az ő birodalmába. A kis jószág ödön a kukac boldogan köszöntötte Collie-t, és megnyugtatta, nem lesz semmi gond, barátja hamar visszajön. Pár napja azt a darab megmaradt almát is Tüskeböki, a süni hozta, turisták hagyták az erdőben szétszórva. Neki pont jó lesz uzsonnára jó pár napig. Lelkendezett ödön. De ha éhes vagy, nyugodtan egyed meg, nekem van más eleség elásva a földbe, levelek, kisebb fűszálak. Téged hogy hívnak? Kérdezte lelkesen új barátját. Az én nevem Collie, válaszolt kicsit megszeppenve. Üdvözöllek, ödön, jó, hogy itt vagy, legalább nem érzem magam egyedül ebben a sötét gödörben. Miközben így beszélgettek, fentről erősen sütött a nap. Neszeket hallottak és Tüskeböki hangját, meg valami dobogást közvetlenül a sün mellett. Jött Lajos, a skót dámszarvasa javából, már az szülei is a Glencoe hegynél születtek, és a nagyszülei is, így maradt rajta a név. Lajos a skót. Büszkén járt az erdőben, nemességét mutatva mindenkinek. Amikor megérkeztek, Lajos, a skót dámszarvas, lenézett a gödörbe. Majd fejet lehajtva, Collie, a kutya könnyedén ki tudott mászni a gödörből az agancsába kapaszkodva. Így pikpak megmenekült, Collie a kutya nem tudott elegendően hálálkodni Lajosnak, a skótnak. De mire gondolt volna egyet, a szarvas el is tűnt a sűrű erdőben. Nyomát sem látva, csak az összekapaszkodó bozótot. Collie nagyon örült Tüskebökinek, aki tartotta a szavát és megmentette őt a biztos haláltól. Lelkesedve indultak tovább az erdő felé. Jó tudni magunk mellett egy barátot, aki mindig tartja a szavát. Ahogy Collie a kutya és Tüskeböki a sündisznó vándorol, kis idő múlva elérkeznek egy gyönyörű vízeséshez, ahol rengeteg a szarvas és őző, élvezik a friss vizet,
friss erdei levegőt, élvezik a természet ajándékait. Együtt gyönyörködnek a tájban, töltődnek fel erővel és energiával. Ahogy vándorolnak, az alkonyat lassan közeleg. Aranyba borul a táj, miközben a madarak csiripelnek, az állatok pedig keresik éjjeli menedéküket. Collie és Tüskeböki is érzik, hogy egyre fáradtabbak és éhesebbek. Ekkor Tüskeböki hirtelen észreveszi azt a házat, amit annyira vágyott megtalálni. Szívük megdobban a reménytől, és új erőre kapnak, ahogy közelednek a ház felé. A sötétedés beköszöntött, a bokrok sejtelmes fényeket vetnek. Egy nyúl ugrik el éjjeli menedékébe, ügyet sem vetve a két barátra, akik útjukat keresik a sötét erdőben. De nem kell félniük, hiszen a ház már látszik, és nincs is messze. Közelednek a remélt menedék felé, szívük tele van várakozással és izgalommal, hiszen a ház megtalálása megnyugvást hozhat számukra az éjszaka borongós homályában. Collie kutya és a sün Tüskeböki elérkeznek egy rejtélyes erdei házhoz. A ravasz róka gyanakvó tekintettel nézi a kutyát és a sündisznót. Collie kutya és Tüskeböki a sün feszült figyelemmel igyekeznek elbújni a róka elől, ám a róka mindig egy lépéssel előttük jár. Bár próbálkoznak elkerülni őt, a róka mindig újra megtalálja őket, mint egy ügyes szemfényvesztő. Az erdő sötétjében a róka árnyékában Collie és Tüskeböki egyre jobban érzik a kihívást, ahogy a róka ügyesen cselez és követi őket. Egy pillanatra sem veszítik szem elől a házat, amelyben remélhetőleg menedéket találhatnak az éjszaka folyamán. Közben figyelnek minden zajra és mozgásra, próbálva elkerülni a róka ügyes csapdáit, és reménykedve, hogy hamarosan eljuthatnak a biztonságos menedékhez. A kiskutya véletlenül felkiált, amikor a róka közelít hozzájuk. Végre megérkezik a segítség. Egy kedves öreg néni jelenik meg, és megmenti a kiskutyát és a sündisznót a ravaszróka karmaiból. Mimi néni szeretetteljesen befogadja a kiskutyát Collie-t és a sündisznót Tüskebökit. Együtt ülnek az erdei ház meleg tűze mellett, boldogan élve az új barátságukkal. Erdőben megtalálták a szeretetet és az igazi barátságot. Együtt boldogan élnek az erdő varázslatos világában. Míg meg nem halnak. Ha tetszett a videó, küld el barátaidnak is, iratkozz fel a csatornára még több érdekes történetért.